Jó napot kívánok, tisztelettel és nagyra becsüléssel köszöntöm a sajtó megjelent képviselőit. Április 3-ai hír, hogy a Hospinvest miután a CIP Bank az Országos Egészségügyi Pénztár által beteg ellátásra fordított összeget teljes egészében lefoglalta és hiteltörlesztésére fordította, tájékoztatta így a Hospinvest vezérkara a sajtót. Nyugodtan mondhatjuk, hogy igaz, hogy kipukkadt a szocialista mutyi-lufi. Valóban az elmúlt időszakban több alkalommal is, szinte 2006 óta folyamatosan jeleztük, hogy ami szocialista kötődésű önkormányzatokban, szocialista vezetésű megyében zajlik, és ahol a Hospinvest előre tud törni, az gyakorlatilag mindenféle tisztességes gazdasági megfontolást nélkülöz. Ezt tapasztaltuk 60-ban, ahol a közbeszerzési döntőbizottság elmarasztalta a szocialista önkormányzatot, ezt tapasztaltuk Gyöngyösön, ahol szintén elmarasztalták a szocialista vezetésű önkormányzatot a közbeszerzési döntőbizottság, majd következett Eger, ahol a szakma, a betegek, valamint a józan gondolkodású emberek úgy érezték, hogy semmilyen szakmai indoka nincs annak, hogy ez az intézmény privatizálásra, funkcionális privatizálásra kerüljön. Akkor a pályázaton a Hospinvest nyert, mindannyian számára nyilvánvalóvá vált azóta, hogy ez a pályázat törvénytelen volt, maga a pályázatot jogerősen törvénytelennek nyilvánították, sőt, első fokon a Nógrád megyei bíróság megsemmisítette a Heves megyei önkormányzat, illetve a Hospinvest között kötött szerződést. Mindenütt, ahol a Hospinvest megjelent, nem javult az egészségügyi ellátás, hanem romlott, és mindenütt gazdasági és szakmai botrányok kísérték a működését. Elég, ha csak arról beszélek, a Gyöngyösön készült filmfelvételekről, vagy akár a legutóbbi hónapokban az ANTS vizsgálódásáról Egerben, ahol ugye a kardiológiai osztályt bezárta, hiszen a működéséhez szükséges feltételek nem álltak rendelkezésre. Mindenki számára nyilvánvaló volt, hogy tisztességtelen kiállni egy ilyen gazdasági társaság mellett, akiről a piacon mindenki azt mondta, hogy gyakorlatilag gazdasági pilótajátékot folytat. Ezért aztán megdöbbentő, hogy szocialista önkormányzatok, szocialista vezetésű megyei önkormányzatok, de a kormányszervei, ANTS, Országos Egészségbiztosítási Pénztár, sőt maga a miniszterelnök Gyurcsány Ferenc is támogatásáról biztosította a Hospinvestet akkor, amikor az EBRD-del tárgyalt, és akkor ezen a tárgyaláson örömét fejezte ki, hogy az EBRD a Hospinvesten keresztül kórházakat vásárol meg. Nem érdeke a magántőke ilyen előretörése az egészségügy egyetlen szereplőjének sem, kivéve a privatizátoroknak. Ezért aztán egy furcsa összefonódás, már-már maffiaszerű működést láttunk a Hospinvest körül. Nyugodtan mondhatjuk, hogy a szocialista egészségpolitika, a szocialista kormánypolitika egyértelműen igazolta, hogy nem az emberekről, nem az emberek egészségéről, hanem pénzről van szó ebben a Hospinvestet megmutató támogatásban. Átjátszották a kórházakat, miközben annak sem szakmai tartalma nem volt, sem szakmai érdeke nem volt, a szakma és a betegek egyaránt ellenezték. Valóban, ha konkrétan Egert vizsgáljuk, több tízezer, több százezer ember életét közvetlenül veszélyeztették, ami azt jelentette, hogy a mutyi és a pénz fontosabb, mint az emberek egészsége és élete. Leszerepeltek a szocialisták egyértelműen, mindazok, akik közvetlenül támogatták a Hospinvestet. Elszámolással tartoznak azok a választóknak, elszámolással tartoznak a betegeknek azok, akik támogatták a Hospinvest ilyen irányú térnyerését. És a Hospinvest vezérkara jelezte, hogy új befektetőt keres, nem tudjuk támogatni új befektetőnek a megjelenését sem, szükséges
hogy ezek az intézmények kerüljenek vissza az önkormányzatokhoz, hiszen az önkormányzatok megfelelő menedzsmenttel tudják jól működtetni ezeket az intézményeket. Erre legjobb példa Eger, hiszen Eger privatizálására akkor került sor, amikor a kórházat az önkormányzat által kinevezett menedzsment egyfajta fejlődési pályára állította, csökkent a kórház adóssága. Teljesen nyilvánvaló volt, hogy térnyerésről és szemszakmai érdekekről van szó. Tehát még egyszer megismétlem, kipukkadt és nyilvánvalóvá vált, hogy miről szól a szocialista mutyilufi. Köszönöm szépen, és amennyiben van kérdésük, készséggel állok a rendelkezésükre. Kérdés először, másodszor, harmadszor. Köszönöm szépen a figyelmüket, a mai napra pedig további jó munkát kívánok.